Elessél. Szóvivő úr, milyen vastag lehet az iszap vastagsága? Jó, rá. Kemény vagy. Ezt a munkafolyamatot be kéne mutassad. Szóvivő úr, Jaj. nehéz takarítani? Nem. Hát, halál. Várjál, lassan kell hívni, mert rázom. Jó, azt majd lemossuk utána. Rendben, szóvivő úr. Vastag legyen az iszap? Mi? Vastag legyen az iszap? Szóvivő úr, élőlény található még a gödörbe? Hát biztos Egy halat nem találtunk meg. Meg lesz maga szerint? lesz az. Rendben. Jó, majd utána még adjuk. Fóka megvan? Van benne egy piros fóka. Megtaláltad már? Ha majd adjuk még. Milyen fog?